államtitkár úr, Orbán Zoltán rendőrmenedzses, Veszprém megye rendőrfőkapitányság, rendészetigalkosság, közrendvédelmi osztály osztályvezetője jelentem, hogy a rendőrség napja április 24-e, de a tűzoltóság napja... A jelentéssel... Majd nemzeti imádságunk eléneklésével kezdődött az együttes állománygyűlés a Megyeháza Szent István termében. A rendőrök és tűzoltók előtt a belügyminisztérium államtitkára tartott beszédet. Dr. Kontrát Károly köszönetet mondott a megjelenteknek az áldozatos munkájukért, és kiemelte, hogy jól dolgoztak a testületek tagjai, ugyanis 36%-kal csökkent a megyében az ismertté vált bűncselekmények száma, és 10%-kal javult a felderítési mutató. A katasztrófavédelem is szép eredményeket ért el. Én úgy tapasztalom, hogy az állomány elszánt feladat végrehajtására kész, hogy 2014-ben is jó eredményeket érjen el, hiszen ezt várják el az emberek, hogy egyrészt csökkenjen a bűncselekmények száma, jobb legyen, mindig jobb legyen a közbiztonság, és a kormány ehhez minden támogatást megad, mind a kormány, mind a belügyminisztérium ezt egy olyan fontos nemzeti ügyként tartja számon, amelynek a teljesítése szükséges eszközöket biztosítjuk. A beszédet követően átadták az évrendőre Veszprémben Pápán és Balatonfüreden díjakat. A megyeszékhelyen Miklósi György főhadnagy, Pápán Potháczky Zsolt százados, Balatonfüreden Simonyai József Csaba törzászlós érdemelték ki az elismerést. A díjakat a városok polgármesterei adták át. Dr. Töreki Sándor megyei rendőrfőkapitány előbb a belügyminiszter, majd az országos rendőrfőkapitány által javasoltaknak adott soron kívüli előréptetéseket, majd emléktárgyat adományozott többek között Mrena József törzászlósnak, a Balatonalmádi rendőrkapitányság szolgálatparancsnokának. Mindig is érdekelt ez a hivatás. A családomban nagyon sok egyenruhás van, már egy katonai vonalon. Én ezt a pályát választottam, az embereken való segítés, illetve az, hogy ki tudja értük állni, hogyha ők nem tudnak magukért. Hogyan értékeli a Balatonalmádi kapitányságnak a tevékenységét, milyen munkát végez ott? Szolgálatirányító parancsnok vagyok, és nagyon szeretem ezt a közösséget, nagyon szeretem a munkatársaimat, a vezetőimet, és én úgy gondolom, hogy az a kis közösség is mindent megtesz azért, hogy az emberek biztonságban érezzék magukat. Nagyon jól teljesít az almádi kapitányság. A főkapitány rendőrnap alkalmából soron kívül törzászlossá léptette elő Zsidó Zoltánt, az almádi rendőrkapitányság nyomozóját, és ajándéktárgyat adományozott Nagy Gábor Imre őrmester helytállásaért és kimagasló munkavégzéséért. Hagyományteremtő céllal 4 újonnan alapított díjat is kiosztottak. Az évvezetője Lóránt György alezredes, az évrendészeti munkatársa Komenda József főtörzászlós, az év bűnügyi munkatársa Szokoli Sándor törzászlós, valamint az év közalkalmazottja Vida Kornélia főelőadó lettek. A megyei katasztrófavédelmi igazgató az év Veszprém megyei tűzoltója elismerést Rosta Károlynak ítélte oda. Az év megyei önkormányzati tűzoltója címben Milos Mihály részesült, az év megyei önkéntes tűzoltója Sümegi László lett. 2014 Veszprém megyei hivatásos tűzoltósága címet a pápai parancsnokság kapta meg. Az év veszprémi tűzoltója Lenti Tamás lett, Pápaváros Porga Krisztián munkáját ismerte el, a Balatonfűzfő által alapított év tűzoltója elismerést pedig Vas Gábor százados érdemelte ki. A díjakat itt is a városok polgármesterei adták át. Az ünnepségen 13 tűzoltó vehetett át soron kívüli előléptetési parancsot. Az eseményen a Honvédség légierőzenekara adott műsort.